Figyelj már te! Iszol te, rendesen! Korsó vagy el! Egy művész vagyok, művészén tudok bebaszni. Akinek nem tetszik, azt egy tőjafára szoktam leszarni. Kedvencről a kiegészítő, meg demizson. Felismertetlen nyelven beszélek, ha beiszom. Ki vagyok, mint a fasz, még a cipőm is boros. Több liter után már a bőgatja is szoros. Olyan flashet kaptam, Istenem lesz Csubakka. Hú, bazd meg barátom, ez a bor rendesen beadta. Más világon járok, ez már nem a valóság. Ha elveszed előlem a boromat, azt a flóság. Mi van? Rohadtul nem vágom a dolgokat, de lehányom a pulcsiát, aki engem oltogat. Részegen tudja, hamarabb utolérsz, mint józanon. A bor nekem igenis egy mennyei oltalom. Oltalom ez már. Érted? Igyál már rendesen, te!